Alkonyat, 15. fejezet. Kalenék. Egy újabb felhős nap tompa fényére ébredtem. Aztán csak feküdtem kótyagosan, káván, a karommal takartam el a szemem. Valami megpróbált betörni a tudatomba. Talán egy álom követelte, hogy visszaemlékezzek rá. Felnyögtem, és az oldalamra fordultam, remélve, hogy még alhatok egy kicsit. Aztán hirtelen elárasztott az előző nap emléke. Jaj! Olyan hirtelen ültem fel, hogy beleszédültem. A hajad úgy fest, mint egy szénabogja, de nekem tetszik. Edward csöndes, nyugodt hangja a sarokban álló hintaszék felől jött. Edward! Hát itt maradtál, újjongtam, és gondolkodás nélkül átrohantam a szobán, és az ölébe vetettem magam. A következő pillanatban, amikor az agyam utolért, megbotránkoztam gátlástalan viselkedésemen. Félbenéztem Edwardra, hát ha átléptem egy határt, amelyet nem kellett volna. De Edward csak nevetett. Hát persze, válaszolta. Meghökkent, de azért szemlátomást örült a lelkesedésemnek. Dörzsölgetni kezdte a hátamat. A fejemet óvatosan a vállára hajtottam, és belélegeztem a bőre illatát. Azt hittem, csak álom volt az egész. Nem vagy te olyan kreatív, hogy ilyet bírj álmodni, csúfolódott. Charlie, villant az eszembe. Ész nélkül vetődtem az ajtó felé. Már egy órája elment itthonról. Azt is megemlíteném, hogy indulás előtt gondosan visszacsatlakoztatta az akkumulátorod kábeleit. Be kell vallanom, kicsit csalódtam. Tényleg ilyen egyszerűen vissza lehetne tartani, ha el akarnám menni? Az ajtóban toporogtam. Nagyon szerettem volna visszamenni hozzá, de féltem, hogy kellemetlen a lehelletem, mert még nem mostam fogat. Máskor nem vagy ilyen zavart reggelenként. Hívogatóan kitárta felém a karját. Csak nem lehetetlen volt ellenállni a kísértésnek, hogy visszatérjek az ölébe. Szükségem van pár emberi percre, vallottam be. Megvárlak. A fürdőszobába rohantam, az érzéseim úgy kavarogtak, hogy magam sem igazodtam el köztük. A tükörből visszanéző arc majdhogy nem idegen volt. A szeme túl ragyogó ahhoz, hogy az enyém legyen. A járomcsontján lázas piros foltok. Fogat mostam, aztán kibontogattam azt a kuszat dzsungelt, amivel a hajam változott az éjszaka. Hideg vizet fröcsköltem az arcomba, és próbáltam egyenletesen lélegezni, különösebb siker nélkül. Majdhogy nem futólépésben tértem vissza a szobámba. Valóságos csodának éreztem, hogy még mindig ott ül, kitárt karral, én rám várva. Kinyújtotta értem a kezét, és a szívem össze-vissza kezdett dörömbölni. Isten hozott újra, mormolta, miközben átölelt. Már egy ideje némán ringatott, amikor észrevettem, hogy átöltözött, és a haja is sima. Elmentél közben? Vádlón megböktem frissen vasolt inge gallérját. Mégsem mehetek ki a házból reggel ugyanabban a ruhában, amiben tegnap jöttem. Mit szólnának a szomszédok? Elhúztam a számat. Nagyon mélyen aludtál. Nem maradtam le semmiről. A szeme megvillant. Addigra már kibeszélted magad álmodban. Felnyögtem. Mit mondtam? Aranyszín szeme hirtelen nagyon gyöngéd lett. Azt mondtad, hogy szeretsz. Ezt már eddig is tudtad. Lehajtottam a fejem. Igen, de azért jó volt hallani. A vállába rejtettem az arcomat. Szeretlek, suttogtam. Most már te vagy az életem, felelte egyszerűen. Ezek után már nem volt mit mondanunk, legalábbis abban a pillanatban. Edward lefölringatott bennünket a hintaszékben, miközben a szoba egyre világosabb lett. Ideje reggelizni, mondta végül könnyedén. Gondolom, csak azért, hogy bebizonyítsa, észben tartja összes emberi gyöngeségemet. A torkomhoz kaptam mindkét kezemmel, és kitágult szemmel meredtem rá. Döbbenet nyilalt át az arcán. Csak vicceltem, vihogtam. Még hogy rossz színésznő lennék. Utálkozva ráncolta a homlokát. Ez egyáltalán nem volt vicces. De nagyon is vicces volt, és ezt te is tudod. De azért hosszasan fürkészve néztem aranyszínű szemébe, hogy lássam, megbocsájtotta nekem. Úgy láttam, igen. Fogalmazzak másként? Kérdezte. Ideje reggelizni az emberi lényeknek. Ó, rendben. Föllendített kőszobor vállára, gyöngéden ugyan, de olyan gyorsan, hogy egy pillanatra elállt a lélegzetem. Hiába tiltakoztam, miközben könnyedén leszaladt velem a lépcsőn, rám sem hederített. Aztán lecsusszantott a válláról, és szerencsésen fejjel fölfelé lerakott egy székre.
Mi lesz reggelire, tudakoltam nyájasan. Ez meghökkentette egy pillanatra. Hát nem is tudom. Mit szeretnél? Elvigyorodtam, és felugrottam a székről. Semmi gond. Egyedül is egészen jól elboldogulok. Figyeld, milyen ügyesen vadászok. Becserkéztem egy tálkát és egy doboz műzlit. Magamon éreztem a tekintetét, miközben kiöntöttem a tejet, és felkaptam egy kis kanalat. Letettem a tálkát magam elé az asztalra, aztán tétováztam egy pillanatig. Hozhatok neked is valamit? Kérdeztem, nem akarván udvariatlan lenni. Égnek emelte a szemét. Csak egyél, Bella. Ültem az asztalnál, és őt figyeltem, miközben bekaptam egy kanál műzlit. Edward egyfolytában engem bámult. Tanulmányozta minden mozdulatomat. Ettől zavarba jöttem. Lenyeltem a falatot, hogy beszélni tudjak, és kissé eltereljem a figyelmét. Szóval, mi a mai program? Gondosan megválogatta a szavait. Nem lenne kedved ma megismerkedni a családommal? Kis ilyen félrenyeltem. Most megijedtél? Kérdezte reménykedve. Igen, ismertem be, mert hiába is tagadtam volna. Ne aggódj, csúfondárosan elvigyorodott. Én megvédelek. Én nem tőlük félek, magyaráztam, hanem attól, hogy nem fognak kedvelni engem. Nem fognak szóval meglepődni, hogy hazaviszel egy Szóval olyas valakit, mint én. Tudják, hogy én tudom róluk? Már mindent tudnak. Tegnap képzeld, még fogadtak is. Elmosolyodott, de a hangja nyers volt. Hogy ma hazaviszlek-e magammal, bár, hogy miért fogad valaki Alice ellen, fel nem foghatom. Nekünk a családban különben sincsenek titkaink egymás előtt. Nem is lenne sok értelme, amikor én ugye gondolatolvasó vagyok, Alice a jövőbe lát, meg minden. Jasper pedig gondoskodik róla, hogy kellemes, könnyű mámor töltsön el benneteket, valahányszor beavatjátok egymást a titkaitokba. Erről se feledkezzünk meg. Látom, figyeltél, dicsért meg mosolyogva. Szoktam néha, fintorogtam. Szóval Alice előre látta, hogy eljövök. Erre furán reagált. Valami ilyesmi, mondta látható zavarban, és elfordult, hogy ne lássam a tekintetét. Kíváncsivá tett. Jó az a valami, amit eszel? Hirtelen visszafordult felém, és bizalmatlanul méregette a reggelimet. Őszintén szólva, nem tűnik valami étvágygerjesztőnek. Hát igen, egy ingerlékeny grizzly biztosan sokkal étvágygerjesztőbb, morogtam. Edward csúnyán nézett rám, de nem vettem tudomást róla. Még mindig azon töprengtem, miért reagált olyan furán, amikor az előbb szóba hoztam Alice-t. Gyorsan kikanalaztam a műzlit, és közben ezen spekuláltam. A konyha közepén ácsorgó Adonis szórakozottan bámult kifelé a hátsó ablakon. Aztán újra megragyogtatta szívdöglesztő mosolyát. És azt hiszem, neked is be kell mutatnod engem apádnak. De hiszen már ismer, emlékeztettem. Mint a fiút, akivel jársz, úgy értettem. Gyanakodva méregettem. De miért? Hát nem ez a szokás, kérdezte ártatlanul. Fogalmam sincs, vallottam be. Előéletem nem bővelkedett tapasztalatokban. Nem, mintha az esetükben az együttjárás bármelyik szokásos szabálya érvényes lenne. Erre semmi szükség. Nem várom el tőled azt, hogy... Úgy értem, semmi szükség rá, hogy megjázd magad miattam. Türelmes mosollyal nézett rám. Nem játszom meg magamat. Az ajkamba haraptam, miközben szórakozottan tologattam körbe a tálkában a maradék műzlit. Megmondod Charlie-nak, hogy én vagyok a fiúd, vagy nem? Kérdezte. Miért? Az vagy? Egész bensőn berzenkedett, amint elképzeltem Charlie-t és Edwardot ugyanabban a helységben, ahol ráadásul a fiúm szó is elhangzik. Igen, ha eléggé tágértelemben használjuk a fiúd szót. Eddig azt hittem, igazából valami sokkal több vagy nekem, vallottam beszemlesütve. Hát abban nem vagyok biztos, hogy Charlie-t be kéne avatni a véres részletekbe. Átnyúlt az asztalon, és hűvös ujjával gyöngéden megemelte az államat. De valami magyarázatot csak kell adnunk neki, miért téblábolok állandóan a ház körül. Nem szeretném, ha Swan rendőrfőnök kitiltana a ház környékéről. De tényleg? Nyűgösködtem, mert hirtelen elfogott a nyugtalanság. Tényleg itt leszel a közelemben? Ameddig csak akarod, hogy itt legyek, nyugtatott meg. Én azt akarom, hogy mindig itt legyél, figyelmeztettem. Örökkön, örökké.
Lassan megkerülte az asztalt. Megállt 2 lépésnyire tőlem, aztán hideg ujjbegyével megérintette az arcomat. Az övé titokzatos volt. Ez elszomorít téged? Kérdeztem. Nem válaszolt. Egy örökké valóságnak tűnő pillanatig a szemembe nézett. Befejezted a reggelit? Kérdezte végül. Felugrottam. Aha. Öltöz fel. Itt lent megvárlak. Nehezen jutottam dőlőre, mit vegyek fel. Egyetlen női magazinban sem olvastam arra vonatkozó tippeket, hogy mit viseljünk, amikor vámpírkedvesünk bemutatkozó látogatásra invitál vámpír családjához. Jó érzés volt, hogy legalább magamban kimertem mondani ezt a szót. Pedig szándékosan kerültem eddig. Végül az egyetlen szoknyám mellett döntöttem. Hosszú, keki színű és elég lezser ruhadarab. Hozzá fölvettem a sötétkék blúzomat, amelyet Edward egyszer megdicsért. Gyors pillantást vetettem a tükörbe. A hajam lehetetlenül állt, úgyhogy inkább összefogtam és lófarokba kötöttem. Oké, szögbécseltem lefelé. Azt hiszem, elég illedelmesen festek. Egyenesen a lépcső alján várakozó Edwardba ütköztem. Elkapott, mielőtt óra buktam volna, és néhány pillanatig gondosan eltolt magától, majd hirtelen a mellére vont. Már megint tévedsz, dorzsolta a fülembe. Kifejezetten illetlenül nézel ki. Senkinek nem szabadna ilyen csábítóan festenie, ez egyszerűen nem tisztességes. Hogy csábítóan? Ha gondolod, felvehetek valami mást. Fölsóhajtott és megcsóválta a fejét. Olyan bolond vagy. Hideg ajkát óvatosan a homlokomra szorította, mire a szoba forogni kezdett velem. Leheletének illata észreszejtő volt. Elmagyarázom részletesen, milyen szempontból talállak csábítónak? Kérdezte. De ez nyilvánvalóan csak szónoki kérdés volt. Az ujja lassan végig simított a gerincemen. Éreztem, hogy felgyorsul a lélegzete. Kezem erőtlenül támaszkodott a mellkasának, és már megint szédültem. Lassan előrehajtotta a fejét, és másodszor is megérintette hűvös ajkával az enyémet. Nagyon óvatosan, résnyire nyitott szájjal. És akkor összeroskadtam. Bella! Rémülten kapott utánam, és magához szorított. Elájultam, és tőled, mondtam kábán. Most mit csináljak veled, nyugodt fel kétségbe esetten. Tegnap, amikor megcsókoltalak, rám vetetted magad, most meg elájulsz itt nekem. Erőtlenül nevettem, és a karjára nehezettem, mert a fejem még mindig szédült. Na ennyit arról, hogy én mindent jól csinálok, sóhajtotta. Éppen ez a baj. Még mindig szédelektem. Hogy nagyon is jól csinálod. Túlságosan jól. Rosszul vagy? Kérdezte. Egyszer már látott hasonló állapotban. Nem, ez egyáltalán nem olyan ájulás. Nem tudom, mi történt velem. Bűnbánóan ingattam a fejem. Azt hiszem, elfelejtettem levegőt venni. Nem vihetlek sehová ilyen állapotban. Jól vagyok, bizonygattam. A családod úgyis azt fogja gondolni, hogy nem vagyok normális, úgyhogy nem mindegy. Egy pillanatig az arcomat fürkészte. Kedvelem ezt a színt. Illik a bőrödhöz, jelentette ki váratlanul. Elpirultam örömömben, és lesütöttem a szemem. Figyelj, én iszonyúan próbálok nem gondolni arra, amire készülünk, szóval nem mehetnénk már? Kérdeztem. Ha jól értettem, nem azon aggódsz, hogy egy vámpírokkal teli házba látogatsz, hanem attól félsz, hogy azok a vámpírok nem fognak kedvelni téged? Így van, vágtam rá meglepődve, milyen lazán képes kimondani azt a szót. Megcsóválta a fejét. Egyszerűen hihetetlen vagy. Csak amikor Edward már áthajszolta a furgonomat a város nagy részén, akkor jöttem rá, hogy fogalmam sincs róla, merre lakik. Áthaladtunk a Calavach folyó hídján, az út északnak kanyarodott, a mellettünk elsuhanó házak egyre nagyobb távolságban követték egymást, és egyre nagyobbak lettek. Végül teljesen elmaradtak, és mi a ködös erdőben zögykölöttünk. Éppen azon morfondíroztam, megkérdezzem, mert tulajdonképpen hová megyünk, vagy várjak türelemmel, amikor Edward hirtelen befordult egy kövezetlen útra. Nem volt ott semmiféle jelzőtábla, és az út szinte teljesen eltűnt a páfrányok között. Mindkét oldalát sűrűn benőtte az erdő. Alig néhány méternyi szakaszt lehetett látni az ősöreg fák közt kígyózó ösvényből. Néhány mérfölddel később az erdő ritkolni kezdett, egy kisebb rétre értünk, vagy inkább egy kertpázsitjára. Itt is ugyanolyan komor félhomály uralkodott, mint a sűrűben,
mert 6 öreg cédrus árnyékolta be hatalmas, szétterülő lombkoronájával az egész tisztást. Az ágak védelmező árnyéka elért a köztük emelkedő ház faláig. Az alsó szintet régi módi, tágas veranda ölelte körül. Nem tudom, mire számítottam, de határozottan nem erre. Az elegáns épületen nem látszott meg az idő múlása, bár stílusából ítélve 100 éves is lehetett. Lágy fakófehérre festették, 3 emelet magas volt, 4 szögletes, az arányai tetszetősek. Az ablakok és az ajtók vagy még az eredeti házból maradtak, vagy tökéletes másolatok voltak. Az én furgonomon kívül más kocsit nem lehetett látni. Hallottam, hogy valahol a közelben a fák rejtekében zúg a folyó. Hűha! Tetszik? Kérdezte Edward, és elmosolyodott. Hát, egészen csinos, a maga módján. Meghúzta a lófarkam, és felkuncogott. Felkészültél? Kérdezte, miközben kinyitotta az ajtót. Távolról sem, de azért menjünk. Megpróbáltam nevetni, de a kacaj elakadt a torkomban. Idegesen lesimítottam a hajamat. Nagyon csinos vagy. Könnyedén, magától értetődőn fogott kézen. A fák mély árnyékában lépkedtünk a verandáig. Tudtam, hogy Edward érzi, mennyire feszült vagyok. A hüvelykujja megnyugtatóan körözött a kézfejemen. Kitárta előttem az ajtót. A ház belseje még meglepőbb volt, mint a külseje, még kevésbé hasonlított arra, amire számítottam. Nagyon világos volt, és nagyon tágas. Itt régen aligha nem több szoba lehetett, de a falak nagy részét eltávolították, és most az egész földszint egyetlen tágas helységet alkotott. A hátsó, délre néző falat teljes egészében üvegre cserélték. Mögötte a cédrusok árnyékán túl egészen a széles folyóig terjedt a pázsit. A szoba nyugati oldalát tömör, kanyargó lépcső uralta. A falak, a magas gerendás mennyezet, a padló és a vastag szőnyegek mind a fehér különböző árnyalataiban ragyogtak. És balra, közvetlenül az ajtó mellett, valami alacsony emelvény félén, amelyen egy impozáns hangversenyzongora állt, ott vártak ránk Edward szülei. Dr. Cullennel már találkoztam, mégis újra megdöbbentett, mennyire fiatal, és milyen vérlázítóan tökéletes. A mellette álló nőről feltételeztem, hogy ő Esme, a család egyetlen tagja, akit még sosem láttam. Ugyanolyan sápadt, gyönyörű volt, mint a többiek. Volt valami szív alakú arcában és karamellaszínű, lágy, hullámos hajkoronájában, ami a néma filmkorszak naiváira emlékeztetett. Alacsony volt és karcsú, de valahogy gömbölydedebb, kevésbé szögletes, mint a többiek. Mindketten lezseren öltöztek, világos ruhájuk jól illett a ház belsőhöz. Üdvözlésképpen rám mosolyogtak, de egyikük sem moccant, nem léptek hozzánk közelebb. Gondolom azért, mert nem akartak megijeszteni. Carlyle, Esme. Edward hangja törte meg a rövid csendet. Ez itt Bella. Nagyon örülünk, hogy eljöttél hozzánk, Bella. Carlyle kimérten, óvatosan közelebb lépett hozzám. Felém nyújtotta a kezét, mint egy próbaképpen, én pedig odaléptem, és kezet ráztam vele. Örülök, hogy újra láthatom, Dr. Cullen. Kérlek, szólíts Carlyle-nak. Szívesen, Carlyle. Rávigyorogtam, hirtelen támadt önbizalmam engem is meglepett. Éreztem a mellettem álló Edward megkönnyebbülését. Esme elmosolyodott, ő is felém lépett, és a kezem után nyúlt. Az övé pontosan olyan hideg és kőkemény volt, mint amire számítottam. Örülök, hogy megismerhetlek, mondta őszinte melegséggel. Köszönöm. Én is örülök, feleltem, és tényleg örültem. Mintha egy tündérmesébe csöppentem volna, és most személyesen találkoznék Hófehérkével. Hol van Alice és Jasper? Kérdezte Edward, de senki nem felelt neki, mert azok ketten éppen megjelentek a széles lépcsősor tetején. Hello, Edward! Alice lelkendezve lerohant a lépcsőn, olyan gyorsan, hogy fekete haja és fehér bőre egyetlen csíkkel folyt össze. Aztán hirtelen kecsesen lefékezett előttem. Carlyle és Esme figyelmeztető pillantásokat vetettek rá, de nekem tetszett a dolog. Természetes volt, Alice-től legalábbis. Szia, Bella, mondta Alice, és előre szökkent, hogy arcon csókoljon. Ha Carlyle és Esme eddig óvatosan viselkedtek, most valósággal megrendültek. A szemükben is láttam a döbbenetet, de én nagyon örültem, hogy Alice feltétel nélkül elfogad. Csak akkor riadtam meg egy kicsit, amikor Edward is köré dermedt mellettem. Tényleg nagyon jó szagod van.
Eddig még észre sem vettem, jegyezte meg Alice. Szörnyen zavarba jöttem. Senki nem tudta, mit mondjon erre, ám ekkor megjelent Jasper. Magas volt és oroszlánszerű. Elöntött a nyugalom, mintha nem is egy csomó vámpírral lennék egy házban. Edward Jasperre nézett, és felvonta a fél szemöldökét. Nekem pedig eszembe jutott, milyen különleges képességgel rendelkezik Jasper. Hello, Bella, üdvözölt Jasper. Nem jött közelebb, és kezet sem nyújtott, de az ő közelében egyszerűen senki nem érezhette kényelmetlenül magát. Hello, Jasper. Szégyenlősen rámosolyogtam, aztán a többiekre. Örülök, hogy megismerhettelek benneteket. Milyen gyönyörű ez a ház, tettem hozzá, jól neveltem. Köszönjük, felelte Eszme. Annyira örülünk, hogy eljöttél, mondta érzéssel, és ebből megértettem, hogy nagyon bátornak tart. Aztán feltűnt, hogy Rosalit és Emmettet nem látom sehol, és eszembe jutott, milyen gyanúsan ártatlan képpel tagadta Edward, amikor fölvetettem, hogy a testvérei talán nem kedvelnek engem. Carlyle fura gesztusra zökkentett ki a gondolataimból. Jelentőségteljesen, sürgetően nézett Edwardra. A szemem sarkából láttam, hogy Edward bólint. Udvariasan félrenéztem. A pillantásom újra az ajtónál lévő emelvényen álló gyönyörű hangszerre tévedt. Eszembe jutott a gyerekkori ábrándom, hogyha egyszer nyerek a lotton, veszek egy zongorát anyámnak. Nem játszott igazán jól, csak magának zongorázgatott a használtan vett pianinókon, de szerettem nézni, ahogyan játszik. Ilyenkor boldognak tűnt. Teljesen megfeledkezett a külvilágról. Titokzatos lényé változott, olyas valakivé, aki nem fért bele abba a mamás képbe, amit megszoktam, és természetesnek vettem. Nekem is adott néhány zongora leckét, de mint a legtöbb gyerek, én is addig nyafogtam, amíg meg nem engedte, hogy abba hagyjam. Eszme észrevette, hogy a zongorát nézem. Zongorázol? Kérdezte, és a fejével a hangszer felé intett. Megráztam a fejem. Sajnos nem, de olyan gyönyörű. A tiéd? Nem, nevetett. Edward nem mondta neked, hogy ő milyen remekül játszik? Nem. Haragosan sandítottam Edwardra, aki hirtelen roppant ártatlan képet vágott. De kitalálhattam volna. Ezt megkérdően mondta föl finom szemöldökét. Nincs olyan dolog, amit Edward ne csinálna remekül, nem igaz? Magyaráztam. Jasper fölvihogott, de ezt már rosszalóan nézett Edwardra. Remélem nem vágtál föl nagyon Bella előtt. Nem illik hencegni, leckésztette. Csak egy kicsit, nevetett Edward felszabadultan. Eszme arca ellágyult, és rövid pillantást váltottak, amit nem értettem, bár Eszme arca majdhogy nem önelégülten fény lett. Inkább nagyon is szerény volt, ami azt illeti, helyesbítettem. No, játsz valamit Bellának, bíztatta Eszme. Most mondtad, hogy nem illik felvágni, tiltakozott Edward. A kivétel erősíti a szabályt, vágott vissza Eszme. Szeretném hallani, ahogyan játszol, kontráztam. Akkor ezt megbeszéltük. Eszme a zongora felé tuszkolta Edwardot. Edward magával húzott, és leültetett maga mellé a padra. Aztán az ujjai szélsebesen megiramodtak az elefántcsont billentyűkön, és a szobát olyan bonyolult, olyan szárnyaló zene hangjai töltötte meg, hogy el sem tudtam hinni, mint össze egy ember játszik. Leesett az állam. Tátott szájjal bámultam, a többiek pedig halkan felkuncogtak mögöttem. Edward futó pillantást vetett rám. A zene még mindig pillanatnyi szünet nélkül áradt az ujjai alól, és rám kacsintott. Hogy tetszik? Ezt te írtad? Sziszentem föl, mert végre rájöttem, mit is hallok. Edward bólintott. Ez Eszme kedvence. Lehúnytam a szememet, és a fejemet ráztam. Mi a baj? Olyan elmondhatatlanul jelentéktelennek érzem magam. A zene lelassult, valahogy lágyabb lett, és nagy meglepetésemre ráébredtem, hogy a gazdagon ömlő akkordokat átszövi Edward altató dalának dallama. Ezt te ihletted, mondta kedvesem. A dallamból most szívszaggató édesség áradt. Nem bírtam megszólalni. Tetszel nekik, tudod, folytatta Edward könnyed, csevegő hangon. Különösen Eszmének. Hátra néztem, de a hatalmas szoba már üres volt. Hová lettek? Ravaszul kimódolták, hogyan hagyhatnának bennünket kettesben egy kicsit. Felsóhajtottam. Igen, nekik tetszem. De Rosalie és Emmett... Elharaptam a mondatot, mert nem tudtam, hogyan fejezzem ki a kétségeimet. Edward összevonta a szemöldökét. Ne aggódj Rosalie miatt. Előbb-utóbb ő is belenyugszik majd.
Kétkedve húztam el a számat. És Emmet? Hát, ő rólam tényleg azt gondolja, hogy megőrültem, de veled nincsen semmi baja. Rosalit is megpróbálta meggyőzni. Rosalinak voltaképpen mi baja velem? Nem voltam biztos benne, hogy szeretném hallani a választ. Edward mélyet sóhajtott. Rosalie szenved leginkább attól, hogy mik vagyunk. Nehezen viseli, hogy egy kívülálló tudja rólunk az igazságot. És egy kicsit féltékeny. Rosalie féltékeny rám? Kérdeztem hitetlenkedve. Megpróbáltam elképzelni egy olyan univerzumot, amelyben egy ilyen lélegzetelállító szépségnek, mint Rosalie, oka lehet irigyelni olyas valakit, mint én. Te ember vagy, Edward vállat vont. Rosalie is szeretne az lenni. Ó, motyogtam még mindig lenyűgözve. De azért Jasper is. Az igazából az én hibám, mondta Edward. Mondtam már neked, hogy ő csatlakozott hozzánk a legkésőbb, és még új neki a mi életformánk. Én figyelmeztettem, hogy inkább ne tartsa magát távol tőled. Belegondoltam az okba, és megborzongtam. Esme és Carlyle, folytattam gyorsan, nehogy Edward észrevegye. Boldogok, hogy engem boldognak látnak. Ami azt illeti, Esme azt se bánná, ha 3 szemed és úszóhártyás lábad lenne. Mióta ismerjük egymást, egyfolytában miattam aggódik. Attól félt, hogy valami lényeges dolog hiányzik belőlem. Hogy túl fiatal voltam még, amikor Carlyle átváltoztatott. Most magán kívül van örömében. Valahányszor megérintelek, majd szétveti az elégedettség. Alice is roppant lelkesnek látszik. Alice a maga egyéni módján látja a dolgokat, mondta Edward kurtán. Te pedig nem akarod elmondani, hogy ez mit is jelent, igaz? Egy pillanatig szavak nélkül kommunikáltunk. Edward rájött, hogy tudom, valamit elhallgat előlem. Én pedig rájöttem, hogy nem fog elárulni semmit. Most legalábbis nem. Szóval mit mondott neked Carlyle az előbb? Edward fintorgott. Ezt is észrevetted, mi? Vállat vontam. Hát persze. Elgondolkodva nézett rám pár pillanatig, mielőtt válaszolt. Közölni akart velem egy bizonyos hírt, és nem tudta, hogy veled is meg akarom-e osztani. És meg akarod? Kénytelen leszek, mert az elkövetkezendő néhány napban, vagy hétben talán kissé erőszakosan fogok gyámkodni fölötted, és nem szeretném, ha azt hinnéd, született zsarnok vagyok. Mi a baj? Nincs semmi baj igazából. Mindössze Alice látott valamit. Azt, hogy rövidesen látogatóink érkeznek. Tudják, hogy itt vagyunk, és kíváncsiak ránk. Látogatók? Igen. És hát ők nem egészen olyanok, mint mi, ami a vadászati szokásaikat illeti. Valószínűleg nem is jönnek be a városba, de arra mérget vehetsz, hogy amíg tovább nem állnak, téged egy pillanatra sem veszítelek szem elől. Összeborzongtam. Végre egy épeszű reakció, morogta. Már kezdtem azt hinni, hogy az önfenntartási ösztönnek még a szikrája is hiányzik belőled. Ezt a megjegyzést válasz nélkül hagytam. Tekintetem bekalandozta a tágas helységet. Edward követte a pillantásomat. Nem ezt vártad, igaz? Kérdezte önelégültem. Hát nem, ismertem be. Sehol egy koporsó, sehol egy halom koponya a sarokban. Azt hiszem, még pókhálónk sincs. Mekkora csalódás lehet ez neked, vigyorgott? Elengedtem az ugratást a fülem mellett. Olyan világos, olyan nyitott. Most már komolyan felelte. Ez az egyetlen hely, ahol soha nem kell rejtőzködnünk. A dal, amelyet még mindig játszott, az én dalom a végéhez közeledett. Az utolsó akkordok melankolikusabb hangnemre váltottak át. Az utolsó hang még ott rezgett szívszaggatóan a levegőben. Köszönöm, mormoltam. Éreztem, hogy könnyek szöknek a szemembe. Zavartan töröltem le. Edward megérintette a szemem sarkát, és elcsípett egy könycseppet. Felemelte az ujját, és tűnődve vizsgálgatta azt a csöpnyi nedvességet. Aztán képzelet gyorsan a szájához emelte az ujját, és megnyalta. Kérdően néztem rá. Ő egy hosszú pillanatig visszanézett rám, aztán elmosolyodott. Akarod látni a ház többi részét is? De ugye ott sincsenek koporsók, kérdeztem a mihez tartás véget, mert azért a hangomban erőltetett gúny nem tudta teljesen leplezni enyhe, ám de azért valódi aggodalmamat. Edward felnevetett, megfogta a kezemet, hátat fordított a zongorának, és elindult velem. Nem, ott sem lesznek koporsók, ígérte. Fölmentünk a masszív lépcsőn, a kezemet végighúztam a sejem sima korláton.
Tágas folyosóra értünk, amelynek falát világos faberakás borította. Ugyanolyan mész színű, mint odalenne a padló. Rosalie és Emmet szobája, Carlyle irodája, Alice szobája mutatott sorra az ajtókra, ahogy elhaladtunk előttük. Még folytatta volna, de nekem hirtelen fölbegyökerezett a lábam, és hitetlenkedve bámultam arra valamire, ami ott függött a fejem fölött a falon. Döbbent arcom láttán Edward felkacagott. Neves nyugodtan, mondta. Tényleg ironikus. Éppen nálunk. Nem nevettem. Önkéntelenül fölemeltem a kezemet, mintha meg akarnám érinteni a jókora keresztet, amelynek sötét, patinás fája annyira elütött a fal világosabb tónusától. De mégsem nyúltam hozzá. Bár kíváncsi voltam, csak ugyanolyan sejmes a tapintása az öreg fának, mint ami ennek látszik. Ez nagyon régi lehet, kockáztattam meg. Edward vállat vont. Úgy nagyjából az 1630-as évekből való. Elfordítottam a tekintetemet a keresztről. Miért tartjátok itt? Kíváncsiskodtam. Nosztalgiából. Valaha Carlyle apjáé volt. Régiségeket gyűjtött? Nem. Ő maga faragta. Ott függött a falon a szószék fölött, ahonnan prédikált. Majd hanyatt testem a csodálkozástól, és újra az egyszerű, réges-régi keresztbe kapaszkodott a szemem. Fejben gyorsan elvégeztem a számítást. A kereszt több mint 370 éves. A csönd még egyre tartott, miközben az agyam barátkozni próbált ennek a képtelenül hosszú időnek a gondolatával. Jól vagy? Mennyi idős Carlyle? Kérdeztem csöndesen. A kérdését elengedtem a fülem mellett, és még mindig a keresztet bámultam. Pár napja ünnepelte a 362. születésnapját, felelte Edward. Kérdések ezreit olvashatta ki a tekintetemből, mert mesélni kezdett, de közben leste minden rezdülésem. Carlyle úgy tudja, Londonban született, valamikor 1640 táján. Akkoriban még nem jegyezték fel gondosan a születések dátumát. Legalábbis a közemberekét biztosan nem. Minden esetre még Cromwell uralma előtt történt. Ügyeltem rá, hogy a szemem se rebbenjen. Egyszerűbb, ha meg se próbálom elhinni, amit mond. Egy anglikán lelkész egyetlen fia volt. Az édesanyja belehalt a szülésbe. Apja fanatikus ember volt. Amikor a protestánsok kerültek hatalomra, megszállottan üldözte a katolikusokat és a többi vallás híveit. Ráadásul nagyon erősen hitt a gonosz létezésében is. Az ő vezetésével vadásztak boszorkányokra, vérfarkasokra és vámpírokra. Amikor ez a szó elhangzott, megkövültem. Edward biztosan észrevette, de megállás nélkül folytatta tovább. Megégettek egy csomó ártatlan embert. Persze azokat, akikre igazából vadásztak, nem volt olyan könnyű elkapni. Amikor a lelkész megöregedett, szófogadó fiacskájára bízta a vadászatokat. Carlyle eleinte csalódást okozott. Nem vádolt meg embereket lépten nyomon, nem látott démonokat ott, ahol nem voltak. De kitartó volt, és okosabb, mint az apja. Egy csapat valódi vámpírra bukkant, akik ott rejtőzködtek a város csatorna rendszerében, és csak éjszaka jöttek elő vadászni. Azokban az időkben, amikor a szörnyetegek még valóban léteztek, nem csak a mesékben, sok vámpír élt így. Edward kurtán komoran fölnevetett. Az emberek persze vasvillát és fáklyát ragadtak, és lesben álltak ott, ahol Carlyle korábban már látta előbújni őket a csatornából. Végül egyikük előbukkant. Edward hangja elhalkult. Feszülten kellett figyelnem, ha minden szót meg akartam érteni. Nyilván rettentően öreg volt már, és elgyöngítette az éhség. Carlyle hallotta, amint latinul kiáltott valamit a többieknek, mikor megérezte az összecsődült emberek szagát. Az öreg rohanni kezdett, a tömeg pedig utána vetette magát. Carlyle futott az élen, 23 éves volt, és rettentő gyors. Az öreg lény így is könnyedén maga mögött hagyhatta volna őket, de Carlyle szerint már nagyon éhes lehetett, ezért megfordult és támadott. Először Carlyle-ra vetette magát, de az üldözők rövidesen beérték, így hát szembefordult velük és védekezni próbált. 2 embert megölt, egy harmadikat magával hurcolt, Carlyle pedig ott maradt, több sebből vérezve az utcán. Elhallgatott. Éreztem, hogy valamit kihagyott, valamit el akar hallgatni előlem. Carlyle tudta, mit tenne az apja. A holttesteket elégeti, és elpusztít minden mást is, amit megfertőzött a szörnyeteg érintése.
Carlyle ösztönösen cselekedett, mentette a tulajdon életét. Miközben a tömeg a szörnyeteg is áldozata nyomába eredt, ő kikúszott a sikátorból. Elrejtőzött egy pincében, beásta magát a rothadó krumpli közé, és ott maradt 3 napig. Kész csoda, hogy csöndben bírt maradni, és senki sem fedezte fel a rejtek helyét. Aztán egyszer csak vége lett, és Carlyle rádöbbent, mi lett belőle. Nem tudom az arcom, miről árulkodhatott, de Edward hirtelen elhallgatott. Hogy érzed magad? Kérdezte. Kösz, jól, biztosítottam róla. Aztán bár tanástalanul rágtam a szám szélét, kiolvasta a szememből, hogy furdal a kíváncsiság. Elmosolyodott. Úgy látom, lenne néhány kérdésed. Néhány. Fölig szaladt a szája, elővillant ragyogó fogsora. Megragadta a kezemet, és magával vonszolt a folyosón. Hát akkor gyere, bíztatott, mutatok neked valamit.